Na, bíztatok bele, hogy megjelen a tévébe? Igen. Na, mi nekünk 3 gyerekünk van. A 4. gyerek John. Van egy lakásom, amit ki szeretnének utalni, legalábbis céloznak rá, inkább leveszem a szemüveget, hogy szentől szembenézünk. Hát nem szeretek egy olyan szemüvegben nézni egy hölgyel, vagy egy úrral, vagy a közönség előtt, majd aki nézni fogja ezt, mert gondolom nézni fogja. Az én lelkem és a családom állapota olyan felzaklatott lett 6 éven át, akkor hol van a... Sziasztok, testvérek! Megfogjuk itt gyöngyösök, odafigyeljetek már! A emberek, akkor mindenki velem kezdik ki. Elmentem az orvoshoz. Annyira nem foglalkoztak velem, hogy iszorszakadásom van. Azt mondják, 3 hét elmúlik, eltelt 3 hónap, de bámut bemegyek, feljelentem az orvosi bizottságot, mert én nem vagyok egy buta gyerek. Cigány gyerek vagyok, bár nem vagyok buta. A fiam, gyere csak ide, kisfiam, gyere ide apához. Szeretném, ha ezt tulajdonítátok. Ekkel klubbat akartam felkeresni, de most mint az Isten küldött volna titeket. Daggalábban van a kisfiamnak. Ide orvos papír nem kell, a tények maguktól beszélnek. Ezt a tanácsot elmondtam 6 éve, hogy már kerül a faszom az egészen. De én most bemegyek, azt megölöm a polgármestert. Mi van? Azért van, hogy a szegény embereknek meg legyen tehetve. És bocsánatot kérek a nagy hangszintemé, már nem bírom, hazamegyek egy kis lyukba, miért csináljuk ezt? Most is a bátyámhoz megyek ki a temetőbe, olyan nagy fájdalmam van. Jaj, bátyám, bocsáss meg nekem. Nem megyek! A gyilkosságként a öngyilkossági szinten keringet sokszor. Azt mondom, nem szabad meghalnom. Mit nevet? Kinevetik az ember, de nem érdekel. Csak azt kinevetik. Csak ezt mondik, ha-ha. Kinevetik az ember, de nem érdekel, ha kinevetnek. De elmondom a lelkemnek a gondját. Szeretném, ha ezt mindenki tulajdonítattok. Mert azért van, hogy az én azért van, hogy a szegény embereknek a gondját és problémáják megoszol. Városan, mi folyik itt? Többet nem is szólok. Köszönöm szépen. Tisztelettel, kedves úr.